this in such a beautiful, beautiful city here in Central Europe. It's a great honor to be here. Thank you so much for this warmth and wonderful energy. I see there are still chairs here over the folks that still sit here tonight. For all the people that haven't been able to find a chair, there's still room here. There are some chairs over there. I think we can also invite some people, perhaps here on the chairs here. Just make sure that all of you come into the room. Thank you very much, and I'm really, really grateful for the wonderful attendance. Én is nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, és tényleg óriási megtiszteltetés, és nagyon köszönjük, hogy ilyen sokan eljöttek. Valóban nem is számítottunk erre, hiszen csak néhány nappal ezelőtt hirdettük meg ezt a mai könyvbemutatót, de egy óriási munkát sikerült itt elvégezni az elmúlt hónapokban, és hadd köszönjem meg Szakács Árpádnak, akinek köszönhető ez a hatalmas munka. És bár Thierry Baudet barátom, mint ahogy látták, azonnal átveszi a kezdeményezést, de azért szeretném én is üdvözölni, mert nem tudom, aki segít majd a tolmácsolásban. És Nikolaj a Lambertori barátunk, akinek már nem kell tolmács, mert francia létére megtanult magyarul, hiszen a magyar ügy régi nagy barátja. Mivel Árpád áll, ezért akkor neki adom át a szót, és utána majd visszaadom e-mailetlenül. Itt most nagyon észnék kell lennem, mert nem akármilyen hazonok vannak itt a színpadon, úgyhogy harc lesz a mikrofonja. Hölgyeim és uraim, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket. Azt hiszem, hogy életem egyik legszebb napja a mai. Álmunkban se gondoltuk volna, hogy ennyien eljönnek erre a mai eseményre, hiszen a nyár vége és mindenféle egyéb okok miatt nagyon nehéz rendezvényeket tartani, de hát egyfajta megerősítés számunkra is, hogy az az igazság, amiért mi küzdünk, nagyon sokan vannak, akik hasonlóan gondolják ezeket a kérdéseket, és hogy megéri küzdeni minden nap, minden egyes órában, hiszen nagyon sokan állnak mellettünk. Én nagyon röviden szeretnék csak beszélni, még mielőtt belekezdenék, egy orosz, Szovjetunióból elmenekült professzornak az egyik nyilatkozatából szeretnék egy rövid idézetet tenni, mert a mai esténkhez kötődik, a mai eseményeinkhez kötődik, tehát még ez nagyon rövid, lesz egy pár mondat erejéig. A történelem során minden totalitárius rezsim egy kulcsfontosságú vonást osztott, minden tudást ők irányítanak. Ez elengedhetetlen a sikerükhöz, mert ha nem tudod ellenőrizni, hogy a nyilvánosság milyen információkhoz férhet hozzá, akkor nem tudod hatékonyan irányítani a lakosságot. Ha valaha is feladja az információszabadsághoz való jogát a lakosság, a társadalom, akkor minden szabadsága elvész. Mindent elvesztettél. Ahhoz, hogy szabad légy, először meg kell tanulnod gondolkodni. A szabadságot sokféleképpen kell kiharcolni és megőrizni, de ha először nem tudod, hogyan kell gondolkodni, akkor fel sem fogod tudni, mikor veszik el először a szabadságodat. Ahhoz, hogy egy nép szabad legyen és szabad maradjon, mindenkinek fel kell ismernie, hogy önálló gondolkodásra képes egyén, és meg kell tanulnia minden témában kritikusan gondolkodni. Bármi, ami ennél kevesebb, a memorizált információk visszatolódásához vezet, amelyek igazak vagy sem. A szabad országokban az emberek hozzáférhetnek nyilvános információkhoz, megoszthatják tudásukat, eszméket cserélhetnek és nyíltan vitázhatnak. Ez mind kulcsfontosságú, mivel a főáramú narratívával ellentétes gondolatok felállítása az alapja a kreativitásnak, a találmánynak és a haladásnak. Minden területen, a filozófiától a fizikáig, bárhol, ahol az emberek szabadon megkérdőjelezhetik a status quót, és új ötleteket terjeszthetnek elő, anélkül, hogy félnének az üldözéstől, a társadalmak hajlamosak virágozni. Hölgyeim és uraim, pont ez az, amit meg akarnak akadályozni. Az a lényeg,
hogy a szabadságunkat eltiporják, a gondolkodásunkat eltiporják, olyan új erők próbálják átvenni a kezdeményezést az életünk fölött, ami a Great Reset, a nagy újraindítás ideológiája keretében akar megvalósulni 2030-ig. Erre próbáljuk felhívni a figyelmet, kiadóként is, ez az egyik fő küldetésünk, és az elmúlt időszakban, az elmúlt években a filozófia, a történelem és a pszichológia területén számos olyan munkát adtunk ki, ami a felvilágosításhoz próbál hozzájárulni, hogy felnyissuk az emberek szemét arra, hogy van más is, mert a hatalom, az uralkodó narratíva, az uralkodó mainstream média minden tőle telhetőt megtesz, hogy ezek az információk ne jussanak el önökhöz. És én csak nagyon röviden egy-egy mondatban ide emelném Judy Mikovics a Korrupció Testvise című könyvét, ami általában az oltásokkal kapcsolatos, a mai viszonyokra is nagyon jól alkalmazható, nagyon jól időzíthető, nagyon sok gondolata. Ugyanebbe a körbe tartozik a világ egyik leghíresebb pszichológusa, ugyancsak a holland Matthias Desmet, ezt az egyik legfontosabb alapműnek tartom az elmúlt évszázad tekintetében, hiszen azokat a technikákat, technológiákat mutatja be, amivel manipulálni lehet az emberi elmét és működést, és hogy hogyan lehet a társadalmakat manipulálni, média manipulációkat is beleértem. Gustav Le Bon a Tömegek lélektana című könyvét ajánlanám a figyelmükbe, ez a rendszer, a Great Reset bibliája. Tehát ahhoz, hogy megismerjük ezt a világnak a technikáit, a mozgatórugóit, mindazt, amivel manipulálják az elmét, de 1895-ben írt könyv, egy modernizált kiadás természetesen szöveg szempontjából is, tehát ezek is ide tartoznak, illetve magyar szempontból is vannak olyan munkák, olyan könyvek, az egyik a Miskolci Ágost, ő a legfőbb ügyész helyettese volt a 30-as években, minden kommunista bűnper hozzá érkezett be, a kommunizmus volt a Great Resetnek az első állomása. Fontos, hogy tudjuk, hogy össze tudjuk kötni az elmúlt évtizedek, évszázadoknak a folyamányait, mert a múltban történik meg minden, ami a jelenben van, ami a jelenben volt. Tehát az első Great Reset ideológiája ennek a leírása, illetve Szécsi János az Erőszak kora című könyve is ugyanebben a kategóriába tartozik. Szécsi János a 50-es években Hungerben halt meg, sajnos, illetve ugyanebben a körben az Égő Oroszország Huszár Károly könyve, ami a Great Reset, mint kommunizmusnak a legelső történetét mutatja be. Én a kiadó küldetése, a kiadó rövid bemutatása kapcsán ezekre szeretném felhívni a figyelmet, hogy egy olyan irányt próbálunk vinni, egy olyan irányt próbálunk megmutatni, amilyen sorba illeszkedik a mai esténk legfontosabb állomása, témája, maga a Covid rulett. Ez az elmúlt évtizedek, a mai korszellem legfontosabb művének tartom. Sok tucat könyv közül választottuk ki, hogy mi az, ami összefoglalja a lényeget, és ez emellett döntöttünk, és az, hogy a szerző itt lehet, az számunkra egy hatalmas öröm. Én egy mondatát idézném még a szerzőnek. A hazugságok korát éljük, és ezért az igazság idejét is. Köszönöm, hogy az igazság mellett vannak, tartsanak ki a végsőkig, mert mi fogunk győzni. Köszönöm. Én is még egyszer szeretettel köszöntök mindenkit, és most igyekszem rövid lenni, de nem biztos, hogy sikerül. De tényleg igyekszem, hiszen ismernek. Viszont ma tényleg nem én vagyok a fontos, ugyanis akinek nagyon fontos mondani valója van, Thierry Baudet, barátom, aki nemrégiben meghívott Amsterdamban, nagyon sokat beszélgettünk, de ami igazán fontos vele kapcsolatban az az, hogy bizonyára önök azok a gondolkodó magyarok, főleg a sok mindenkit ismerek, akik pontosan tudják, hogy mi zajlik ma a világban. Ezért erről most nem kell külön előadást alapulni, legalábbis nekem. Viszont bizonyára sokan észrevették azt, hogy rendkívül fölgyorsultak a folyamatok. Tehát akik régen voltak, kísérik figyelemmel azt, ami zajlik a világban, és amely káros hatások, következmények érik az európai népeket, nemzeteket, országokat, azt tapasztalják,
amit a 90-es években még ilyen cammogó folyamatnak láttunk, az már elképesztően gyors lett. Az összes ilyen káros folyamat. Tehát a kulturális leépülés, a szabadságjogaink megszűnése, gondoljanak csak a social médiára, ugye, a közösségi médiára. De azt szoktam mondani erre, hogy nem volt még az emberiség történetében olyan brutális diktatúra, mint amit például a közösségi média által kiépítettek. És közben ezt nem veszi észre senki. Azt hiszik, hogy ez a free speech. Hogy valójában mindenkinek fölhangosították a hangját. Hát pont ellenkezőleg. Ez csak a csalétek. És ezzel mindenki önként bevonul egy börtönbe, ahol nincs magánélet, ahol 24 órában tudnak minket figyelni, megfigyelni. Persze azt mondják rá, hogy ez csak azért van, mert ugye, hogy személyre szabott reklámokat toljanak elég. Egyrészt én azt sem akarom, de másrészt ez nem csak erről szól. Vagy gondoljam csak a migrációra. Ugye a 90-es években, amikor valaki azt mondta, szegény, megboldogult Csurka István azt írt a Magyar Fórumban, hogy már kész a terv. Elkészült a terv arra, hogy Európát elárasztják Afrikából, Dél-Kelet-Ázsiából, Dél-Ázsiából 50-100 millió bevándorlóval azért, hogy soha ne tudjanak a nemzetállamok szabad nemzetek Európáját létrehozni, hogy gyarmat legyünk. És emlékszem, én fiatal srácként bementem a Rádió utcai szerkesztőségbe, és bementem Csurka István irodájába, és mondtam neki, hogy hát ne haragudjon, elnök úr, de hát szerintem ez azért erős túlzás. Nem, valójában nem, hogy nem volt túlzás 90-es években erről beszélni, hanem ennél ma már sokkal durvább. Ülnék, ha csak 50-100 millió emberről lenne szó. Olyan elképesztően gyors ez a folyamat. És aztán az elmúlt néhány esztendőben olyat tapasztalhattunk a Covid kapcsán, amit soha nem tudtunk volna elképzelni, ami teljesen szürreális volt. Ha nekünk valaki ezt elmondja 10 vagy 15 évvel ezelőtt, legyünk őszinték, kinevetjük, vagy azt mondjuk, hogy ez már egy kicsit túlzás. És nem, az sem volt túlzás, amit mondtam. Ez is bekövetkezett, ezt is megértük a Covid kapcsán. És óriási veszélyben vagyunk. Elképesztő nagy veszélyben vagyunk, és ahogy ígértem, nem fogok sokat beszélni, nem akarom Thierry barátomtól elvenni az időt, hiszen ők úgy is tudják, hogy milyen feladatok zajlanak, amit viszont rendkívül fontosnak tartok elmondani. Az, hogy ma itt vagyunk, az, hogy összejött ez a mai találkozó, ez azért óriási. Mert ezekkel a folyamatokkal szemben mindannyian tudjuk, hogy csak nemzetközi, globális szintű összefogással tudunk valamilyen eredményt elérni. Hiszen az ellenség globálisan működik. És ugyan én nagyon utálom azt mondani, hogy kicsik vagyunk, mert szerintem a magyarok óriásiak, de hasonló nemzetekkel, hasonló ébredező nemzetekkel össze kell fognunk. És hogyha összefogunk, akkor le tudjuk győzni ezt az óriási erőt. Igen, kíméletlen harc. Igen, lehetetlennek tűnik, de mi a lehetetlen szerű küldetésekre szoktunk vállalkozni. És amiért óriási dolog, és amiért személyesen is sokat dolgoztam azon, hogy a Mi Hazánk mozgalom és Thierry barátom által vezetett Fórum a Demokráciáért holland parlamenti párt, amely nemrégiben még Hollandia legerősebb pártja volt, testvérpártként tudjon működni, az azért rendkívül fontos, mert Kelet-Európában látunk komoly szinten is, tehát nem csak civil szinten, látunk olyanokat, akik szembe akarnak szállni ezzel a globális őrülettel. Közép-Európában, itt vagyunk mi magyarok, ébrezgetünk itt másokat is, meg ébrezgetjük itt a saját népünket, soha ne becsüljétek le a saját népünket. Én rendkívül büszke vagyok a saját népünkre. Nem Orbán Viktor tanúsított stratégiai nyugalmat, amikor kirobbant az ukrajnai háború, hanem a magyar nép. Ők csak szondázzák a közvéleményt és mennek utána. A magyar nép az, amit nem olyan könnyű átverni, mint ahogy azt próbálják velünk elhitetni. Úgyhogy mi magyarok hiszük azt a küldetést, hogy mi ébrezgetjük itt Közép-Európát. De, mint a tűt a szénakazalban, úgy kerestem egy parlamenti politikus Nyugat-Európában, aki mer bátran beszél. Aki kimeri mondani, hogy valójában mi a probléma gyökere. Aki nem csak a felszínt kapargatja. És bizony Nyugat-Európában ez nagyon ritka.
Nyugat-Európában, amit úgy nevezünk, hogy politikai korrektség, a PC, az olyan szinten beférkőzött már mindenhova, hogy a magukat nemzeti radikálisnak, meg nem tudom minek nevező, gyökeres változásokat hirdető politikai erők vezetői is valójában ugyanezt a globalista narratívát szolgálják ki. Nyugat-Európában volt a legnehezebb találni egy parlamenti pártot és egy parlamenti párt elnökét, aki a probléma gyökerét megmeri ragadni, és kimeri mondani az igazságot. És most itt van velünk Thierry Baudet, az Nyugat-Európa legbátrabb politikusa, legbátrabb pártvezetője, ezért óriási ez a mai nap. Ezért hatalmas dolog. Hiszek abban, hogyha van Nyugat-Európában egy olyan vezető politikus, mint Thierry barátom, vagyunk mi itt Közép-Európában, és van Kelet-Európa, akkor le tudjuk rázni összefogással magunkról ezt a globális gólemet. És tényleg csak 3 mondatot a globális gólemről, csak 3 mondatot. Ezt a könyvet, amelynek én tulajdonképpen nem a könyv formájában, hanem még kézirat formájában eredetiben olvashattam, azért volt egészen megdöbbentő, mert nagyon sokszor találkoztam azzal, amiről én magam is beszéltem, számos videóban korábban, csak a könyv az azért sokkal jobb, és azért ajánlom mindenkinek Thierry könyvét, mert valójában valahogy rá kellene vennünk a társadalmainkat, hogy visszatérjenek a hagyományos könyv olvasásához. Ugyanis ebben nincs benne a globális gólem a cenzúrájával. És úgy fogják tudni elolvasni, hogy az én YouTube videóimat soha nem fogják tudni megnézni, mert ott mindig a cenzúrára figyelnem kell. Bizonyos dolgokat nem mondhatok ki, így kimondhatom majd. És szeretném, hogyha eljutnánk majd oda, tudom, hogy Nikolá 4 órásra tervezte az összejövetelre, szerintem annyi levegőnk itt nincs. Szóval, hogy azért én szeretném, hogyha lennének kérdések, én azt mindig nagyon szeretem. Az az én kedvenc részem az ilyen fórumoknál, hogy szeretnék szabad teret engedni majd a kérdéseknek, hogy az még valahogy férjen majd az időbe. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy önök, hogy ti hogyan látjátok a helyzetet. Azt tapasztaltam a könyv kéziratának olvasása közben, hogy tulajdonképpen ugyanazt hirdeti, ugyanazt mondja, amit mi is szeretnénk, csak Thierry még olyan dolgoknak is utána ment, aminek mi még, és én személy szerint sem tudtam korábban utána menni. Ez a könyv ez tulajdonképpen az eszköztára annak, hogy hogyan tudjuk visszafoglalni a hazánkat, Magyarországot, Hollandiát, egész Európát és az egész világot. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt vannak, óriási megtiszteltetés, és hatalmas erőt ad a küzdelem folytatásához, hogy látom, hogy ennyire nem vagyunk egyedül. Köszönöm szépen, és akkor tényleg, hogy ígértem, adok most időt. Hölgyeim és uraim, készítettem egy beszédet, de a kedves barátaim előadtak tőlem az összes dolgokat, amit szeretem volna mondani. So, ladies and gentlemen, I was preparing a speech, and the 2 speakers literally robbed my speech. I don't know, maybe they had either or something like that. Anyway, I will be brief, and Thierry told me that the best thing to do is to prepare a speech and the last moment to get rid of it. Ezt tanítottam az elmúlt 24 órában Thierrytől, hogy készítsünk egy beszédet, és utolsó pillanatban kidobjuk és improvizálunk. Szóval ezt próbálom csinálni, viszont Janosra azt számítok, ha esetleg valami hiányzik az egyik két nyelven. Ahogy mondta Szakács Árpád barátunk, én is nagyon hallottam el, hogy lesz egy ilyen este. Én vagyok, aki zaklattam folyamatosan éjjel-nappal Árpád barátunkat, hogy megjöttem a könyv. Elkezdtem olvasni a könyvet, és már azonnal rájöttem, hogy ez a könyv kell, hogy egyen magyarul. Azért... Most jó? Azért, mert amúgy ez hihetetlen érzés volt, amikor olvastam a könyvet, mert minden oldalon
ha én így írtam volna, csak írtam egy kicsit, mert ő írt sajnos. Én szeretem volna írni ezt a könyvet úgy. Here I'm just saying that I'm jealous of you because I wish I'm the one writing this book, so you have to explain me how you're capable to write such a book. De lényeg az, hogy közelebb, jó. Lényeg az, hogy amielőtt Laci barátunk lett országgyűlési képviselő, nem volt Európában egyetlen országgyűlési képviselő, megvalósult képviselő, aki ennyire bátran szembeszáll az egész Covid ület szemben. Csak ő egyetlen volt, ezért amúgy, de most, kicsit meg a politikát. Ezért amúgy majdnem miniszter lehetett volna a Thierry Baudet barátunk, amikor 2019-ben győzött a szenátus választást Hollandiában, és ott tényleg teljesen esélyes volt, hogy a Fórum a demokráciáért kormánypárt lesz. És az utolsó pillanatban Covid jött, és úgy döntött az ember, hogy most lehetne miniszter, egy miniszterünk van minden, de valahogy jönni biztosan. Úgy döntött, hogy nem tudok elfogadni, nem tudok csendben maradni, miközben elviszik tőlük a legalaposabb szabadságokkal. Nem lehet, amikor a demokráciát elviszik tőlük, nem lehet szemben. Valakinek kell szembeszállni azzal, és ő egyedül volt, miközben a rengeteg sok másik populista politikusnak a Hollandiában, akkor máshol úgy döntött, hogy inkább nem mondjuk semmit, vagy csak egy picit kritizáljuk a Covid döntéseket, de nem túl sokat, mert ez veszélyes. Vagy akkor ne legyünk ebben. Ő viszont úgy döntött, hogy felbe fog menni, és keresi, hogy mi van a háttérben, nagyjából a Great Resetről van szó, valószínűleg mindenki tudéről van szó, és akkor a klímapolitika és a többi. Lényeg az, most megyek az angolra, úgyhogy kérlek el most hogy fordítson meg mit mondani. The most important is that this man, Thierry Baudet, who's amazing, chose to defend truth and freedom. Yeah, now I will say a few words in English because I want Thierry to understand what I'm about to say. So this man, instead of government, decided to stand for truth, freedom and democracy. Thierry Baudet, ahelyett, hogy akár miniszter is lehetett volna, de nem tudok angol egyébként, elmondtam angol Thierrynek, azt választotta inkább, hogy az igazság mellé el is kimált. This man became something much more important than a simple politician or party leader. He became a guiding light. Ő nem csak politikus, ennél egy sokkal fontosabb ember lett, ő egy fény lett, egy irányfény lett számunkra, irányító fény. It is normal that in the human condition we are always very often in darkness, and within this darkness Thierry is a light. Ebben a sötétségben Thierry a fény. De amúgy elég normális, hogy általában az emberiség sötétben van, de nem lenne igazi emberiség, ha néha nem lenne olyan fény, mint Thierry Baudet barátunk, aki ma este jött hozzánk. Szóval, thank you Thierry for bringing us your light and your sense of humankind up to Budapest. The floor is yours. Köszönjük szépen, hogy a fénytávolság Thank you, and I'm truly humbled to be received by such a venue here in Hungary. I had not expected so many people to attend this book launch. It's really it's wonderful to travel and to find interested people, possibly like-minded people, to be here. It's very hot. It's very. There are a lot of other things that I think of to do on a Friday evening in this
beautiful, wonderful city, but you chose to come here and to talk about the subject that I've written the book about the recent past, dramatic events in our recent past, and I'm really grateful for this. So thank you for being here with us tonight. Thank you very much. Nagyon meg vagyok hatva, és ugyanakkor nagyon örülök, hogy ennyi emberrel találkozhatom, akiknek már fény, ilyen nagy melegben, akiknek már fény túlt az agyában, és itt vannak és érdeklődnek. I always like to say that, that the book I've written, and everyone can read my story in the book. I was as a young and very ambitious young politician in the Netherlands. I was quite successful with the new political party, and we were on track to become members of the government. And I was being interviewed by all these television shows and newspapers, and I had this broad party forming around me of center-right, liberal, conservative-minded people. And then COVID hit. And it made me alter, it made me change my understanding of the world we're living in completely. And I felt that it was absolutely necessary for all of us to address that, talk about that. And of course, what happens if you start talking about the real issues, if you stop fighting the shadows, as it were, but you're facing the actual enemy looming behind it, the globalist conspirators, if you start to aim your arrows at them, if you start to shed light on the people in the background, then you're going to face retributions. You're going to be punished by the system. And that is precisely what I endured. That is precisely what happened to me. And I describe that in the book, and I think it's important to realize, as I like to say, that this book is as much about COVID as the COVID policies were about healthcare. Right? So, the book is about COVID in a way, but it's really about the mechanisms of power that are looming behind the policies that were implemented. And I think it's very important to talk about that across borders. I think it's very important to talk about that here in Hungary as much as it is important to talk about it in the Netherlands, but also in Germany or in the United States or wherever, because it is a global network that we're fighting. All right. Egy kicsit hosszú volt, de meg kell foglalni, azt hogy kezdődik, hogy egy ambiciózus fiatal politikus volt. Hangosabban. Egy ambiciózus fiatal politikus volt, még fiatalon úgy látta, vagy olyan helyzetben volt a pártja, hogy akár kormányra is kerülhetett volna. És élvezte a rivaldatfényt, élvezte a kamerák keresztüzét, és akkor rájött, hogy ahelyett, hogy árnyakkal harcolnánk, neki az igazságot kell kimondani, és fel kell emelkedni, és az igazságért kell harcolni. És akkor úgy döntött, hogy politikusból igazmondóvá válik, és harcolni az igazságért, és ki fogja mondani. Ez a könyv részben az ő történetét mondja el, de nem csak a Covid-ról szól, hanem az egész mechanizmusról, ami emögött van, ami mozgatja, ami az egész rendszernek a mozgató. I have no idea what he's been saying. I disavow. I distantiate myself from it. I have no. Okay, deal. So,
This book is as much about COVID as the COVID policies were about healthcare. I tell the story of how these measures that were implemented and imposed on us, these unprecedented measures, lockdowns, people confined to their houses, not allowed to leave their homes, face masks, forced or semi-forced, but in many cases forced, economically forced. You would lose your job. You couldn't travel. You couldn't do anything. Forced injections of experimental materials that we still don't know what exactly is in it. They still haven't released the papers. They haven't released all the data about the adverse effects. There has not been a single period in recorded history. I'm not even talking about modern history, I'm not talking about recent history, I'm talking about over the past thousands of years, not a single government has implemented such tyrannical measures. Ever. And we've lived through it. And now, the final sentence, and now everybody seems to pretend like it's far away in the past, like it's over. We're trying to forget it. But I live in Amsterdam, and I still walk past the same restaurants that used to reject me because I was not vaccinated, because I didn't have that QR code. I still know who were the people that let the elderly people die on their own. Their families not even allowed to hold their hands. The parents that had their children who were in the swimming pool, swimming lessons in the snow. It was cold at the time in the Netherlands. It was winter time. And the children of unvaccinated parents had to be dried off with towels by their parents in the snow because they were not allowed to enter the swimming pool after the swimming was done. This is the kind of society we have been living through for 2 years. This has been done upon us. And now everybody seems to pretend that it's over. It didn't happen. Oh, that's in the past. But we're not going to forget. A könyv azokról az intézkedésekről és azokról az egészségügyi eljárásokról szól, amit az elmúlt években bevezettek Covid szint alatt ellenünk. Ide tartoznak a gazdasági megszorítások, ide tartozik az, hogy vakcina felvételére kényszerítettek minket. Ide tartoznak az, hogy járási tilalmak, ide tartozik az, hogy a haldokló embereknek a családja nem foghatta a kezét, mert nem ment a kórházba. Ide tartozik az is, hogy a gyerekek nem mehetnek, az oltatlan szülők gyerekeik nem mehettek uszodába, és mind az az intézkedés, ami több ezer, meg több száz év alatt sem lehetett volna elképzelni. A minden idő legkülönösebb és legbizarrabb intézkedéseit vezették be az elmúlt 2 évben, és most mindenki azt gondolja, hogy ennek vége van, de ennek nagyon nincs vége, és ez még nagyon nem a múlt. So, in the book, I do a couple of things. I describe how somebody who is close to power, to give an example, I was having regular drinks with former ministers of the Dutch government, and they, over great French wine, they would tell me, you can have every position you want. That was the kind of conversation I used to have with these people. And I tell the story of how the powers in place try to manipulate me not to talk about this, not to speak up, to be silent. I tell the story of what happens when I did speak up, how I was demonized, how I was not allowed to be in the media anymore,
how they were saying I was a racist and an anti-Semite and a Putin spy and this and that. They do everything. They label you with everything. And it doesn't matter that there are no facts. It doesn't matter that it's based on nothing. It's just you have to be broken because you go against the system. And I tell that story. That's the first part of the book. Az egyes találkozókon miniszterekkel, amikor kiderült, hogy ő el akarja mondani az igazságot, a hatalom el akarta hallgatni, nem akarták, hogy ezek kiderüljenek, nem akarták, hogy ő felemelje a hangját, démonizálták, a sajtó elkezdte démonizálni, Putyinkémnek hívni, és még ezer mondva csinált érvet mondtak ellene, azért, hogy nem mondja el az igazságot a Covid hisztériáról. Yeah, so I tell that story about power, and I think it's super important because this mechanism applies to all of us. Today we received the news that President Trump was indicted, was arrested in the US for some tax fraud, construction, ridiculous thing. But he has also gone against the system, and they try to break him. It's the same mechanism. I'm not saying that I'm at the same level as Donald Trump, but it's the same mechanism. The same power structures are in place. They will try to break you, they will try to demonize you when you go against their plans. So that's the first part of the book. Ez valójában mindenkit érint, ez a dolog. Hasonló például Trumpnak az esete, akit mondva csinált okokkal szintén el akartak távolítani. Azt kell látni, azt a párhuzamot kell látni, hogy a hatalom az ugyanazt csinálja azokkal az emberekkel, akik az igazságot mondják, akiket el akar hallgattatni, ugyanazok a struktúrák, ugyanazok a mechanizmusok működnek mindenki ellen. In the second part of the book, I take all the claims that they made during COVID and show that they were not based on facts. So I talk about excess mortality, which was an important element of the COVID scare, the COVID fear. You know, they had all these press conferences where they said, oh, the number of people in the hospital is now X. And then the next day, oh, it's gone up again. We really have to stay at home more and blah, blah, blah. That was an important thing. But also, if the lack of effectiveness of lockdowns, the dangers of the vaccines, face masks. Face masks are, to the spread of a virus, what the net in a tennis court is to protect you against mosquitoes. It's absolutely absurd to wear these things. And I will never wear them again. And they are pushing it again on us. No way. Are you with me on this? No face masks, guys. We're not going to do it. So that's the second part of the book. The second part of the book is really about the actual arguments. But they were not arguments, they were fake arguments. But I take it and I use all the official data. So I explain from France, Germany, America, Britain, the Netherlands, obviously, the country I'm from. But all these official figures. And I show that lockdowns didn't work. COVID was not more lethal than the flu, or normal statistics. The vaccinations didn't do anything to stop people from getting ill, but they did cause extremely worrying side effects, myocarditis, people losing their sight, people falling over after being shot, concentration problems, etc., etc. So that's the second part of the book. I describe just the medical and societal and economic facts about the policies, and I show that every element of it was unreasoned, was irrational, didn't work, and I show that governments knew it, that there was no way that anyone could not know this at the time. A könyv második része arról szól, hogy a
félelemkeltés volt a legfontosabb eszköz. Elmondták, hogy hányan vannak kórházban. Azok az intézkedések, amik például, amiket bevezettek, teljesen hatékonytalan voltak, de egyáltalán nem használtak. Például a maszk az annyit ért, mint egy teniszpályán a háló. Körülbelül ilyen haszna volt a maszknak. És nem működtek ezek az intézkedések, teljesen erre világít rá, ezekre az érvekre világít rá a könyv második részében, mennyire irracionális döntéseket hoztak, és mennyire irracionális volt az intézkedés csomag, amit bevezettek. Bocsánat, még egy fontos mondat, és a kormányok ezt pontosan tudták, ők tudták ezeket, pontosan tudatában voltak ennek. And in the third part of the book, I try to give an explanation for what is happening or what has been happening in the world during this period and what it means for our understanding of the reality we're living in. Maybe it's better to break it up. A könyv harmadik része valójában magyarázat. Megmagyarázza azt, hogy mi történt és mi történik. Mi a valóság, amit látunk. Mi a tényleges valóság, ami a világban történik. And I draw three conclusions that I think are extremely worrying and extremely important. So there are three conclusions that I think all of us must draw from what has happened to us in the COVID period. Három fontos következtetre van, és erre a három következtetésre kell mindannyian, hogy rájöjjünk és fókuszáljunk. The first conclusion is that we are not governed by national governments. There is no way, there is absolutely no way that all these national parliaments and national governments and national media, journalists, national judiciaries, judges and courthouses, that all of them spontaneously, out of their own independent, rational processes of decision-making, accidentally decided to implement lockdowns which had never in the entire history of mankind been implemented on the very same day. There is no way that could have happened. No way. Yeah. A nemzeti kormányok és a média olyan döntéseket hoztak, amiket soha nem hoztak meg azelőtt, és ezek nem működtek. The translation was not right? Somebody's trying to... A kormányok nem nemzetiek, nem nemzeti érdekeket képviselnek a kormányok. There's no way I can solve this issue because I literally do not understand a word of Hungarian. I just have to. So, I'll just quickly read. So the first is we are not being governed nationally. Okay? The important decisions, decisions that actually matter, the real big decisions, are being taken elsewhere. I think that's a logical, really an inescapable conclusion of what we've witnessed during COVID. Okay, that's the second thing is that the decisions that are being made, wherever they're being made, they're not being made at the national level, but wherever they're being made,
these decisions are not based on rational deliberation processes. And all the institutions that we thought in a free society would contribute to a rational discussion where arguments and counter-arguments would be juxtaposed, and we would have scientists researching facts and trying to argue against a dominant hypothesis, and you would have journalists who would question decisions that were made by people with power, and so on and so forth. All these mechanisms that we believed in the past, I believe, all of us in political theory, you learn it in high school, right? That we have all these institutions that play their part, their independent part, in the societal, in the international discussion to reach a rational, fact-based, sensible conclusion. That entire process was shown to me, and to all of us, I think, during COVID, not to function anymore, not to exist anymore. Journalists were just repeating the official propaganda, were not asking any questions. Medical doctors were just saying that hydroxychloroquine and ivermectin were super dangerous, even though they had been prescribing it for 30 years to almost anyone who just arrived at their doorstep, right? They were preaching vaccinations, whereas they had no clue what was in it. Not a clue that they had. Oh yeah, you have to take the vaccine. The entire scientific community, including the peer-reviewed papers like The Lancet, have been proven to have committed either fraud or to not have been willing to expose fraud when it was presented to them. The big media companies on the internet, big social media companies like Facebook, Twitter at the time, before Elon Musk took it over, but before, Twitter did very heavy censorship, Google, etc. The entire fabric of society has betrayed us the people, us the ordinary citizens that have a right to rely on these institutions, to act in their best interests. Journalists didn't act in our best interests. Medical doctors did not act in our best interests. The big media didn't protect us against the abuse of power by the government. The judges didn't protect the rule of law. All these institutions of society that used to safeguard liberties, freedom, democracy, open debate, etc., they all betrayed us. That's the second lesson that I learned from the COVID period, the second conclusion that I think all of us must draw when we simply look soberly at what happened. Az idő alatt kiderült, hogy a döntéseket máshol hozzák. A társadalmi intézmények azok nem a mi érdekeinket szolgálják, és nem racionális döntéseken alakulnak. Említettem fontos példaként az újságírást, amikor a média nem az általuk racionálisnak tartott döntéseket hozta, illetve az orvostársadalmat, akik csak azt sajtózták, hogy szükség van a vakcinára. Bocsánat, még pár fontos dolgot én is fordítok. Tehát nagyon fontos, tehát nem végezte el, az újságírók nem végezték el a munkájukat, nem tették fel a kérdéseket. Gyakorlatilag a propagandát visszhangozták, arról beszélt Thierry. Arról beszélt, hogy ugye mindannyian hittünk a tudományban. Így nőttünk föl, hogy elhittük, a tudósok mondanak.
De aztán kiderült, hogy ugye pont a Covid időszak alatt, hogy hát mindent nem lehet elvinni ma már a tudósoknak. Beszélt arról, hogy hogyan működik a social media, tehát a közösségi média. Hogy a Facebook, a Google, a Twitter, Elon Musk előtt a Twitter, hogyan cenzúrázta az igazságot. Ez mind-mind ugye ez az időszak, amiről a könyv szól. Köszönöm, ezek még talán fontosabb voltak. Okay. So there are two conclusions, but there's a third one. So the first is we are not being governed at a national level. It's obvious, it's very clear. Second, all the institutions that we used to have, that we used to rely on in our society, have failed us. They have betrayed us. We cannot rely on them anymore. Whenever I see someone in a white skirt, you know, these doctor class, I just start laughing because they have made such a fool of themselves. Yeah. And the same is true for the journalists and so on and so forth. But the third conclusion is that those in power, those who impose rules on us, are willing to impose actual tyrannical measures. And that is perhaps the most worrying, the most scary thing about the entire COVID period. We have lived through actual tyranny. We have actually experienced for 2 years the most cruel, destructive, divisive, dangerous, ridiculous measures that any government has ever imposed on its citizens indiscriminately. Billions of people across the world were not allowed to hug each other. Elderly people, I've mentioned it before, left to die alone. It's something that I still can't get my heart to forgive those in power for having done that to our elderly people. There were stories at the time, because as I explained, I was the only one to speak up in the Netherlands. And we got hundreds of emails every day. And the stories we received were simply absolutely heartbreaking. There was a 92-year-old lady, I remember her vividly, I exchanged several emails with her, who was in an elderly people's home. And she said, I have lived my life. I've raised 3 kids, I think it was 8 grandchildren, something like that. I'm old now, I'm certainly going to die soon. I just want my social life. I want my drink in the evening with my loved ones. I want to see my grandchildren. And she was not allowed to do that. She had to sit in a room with plastic around it. She was not even allowed to smoke her cigarette after lunch on the balcony. She had to do it